Krisztinek, amiben most benne vagy. Értem. Ezek az érzéseid? Szerintem egyél inkább valamit. Jó, ne beszéljünk ezekről. Mi ez a sok vélemény? Mi ez a sok új érzés? Nagyon nem jó irányban változtál, mióta ahhoz a pszichológushoz jársz. Értem. Tehát zavar, hogy a saját kulcsommal jövök be a saját gyerekem lakásába, és ez téged zavar. Hát én nem kukkolni járok ide, hanem segíteni. Hihetetlen, hogy megmosta az agyadat az a pszichológus. De neked egyébként sem kéne járnod oda. Hát nem vagy te hülye? Hogy mi? Új érzések? Változás? Ne. Legyen minden úgy, ahogy a régiben, jó? Csináljunk már mindent úgy, ahogy eddig. Ne változtassunk a jól bevált rendszeren, jó?